És most mi van? Előbb az meg odaraktam, érted? Az most kinek? Na, itt jött már megint fel a színpadra egy hülye gyerek. Előbbi előadásod az semmi más nem volt, csak egy kicsit erőltetett. Lehet, hogy ez a szerkó is, ami így rajtad van, mondjuk úgy, hogy egy előnytelen. Ez az egész most volt itt az elején, már sok nekem, úgyhogy szállítom innen neked a rímeket. Gyerek, gyere innen, induljon a rímetek. Ittam már 7 vezért, meg ittam platinát, meg fogom nyerni a lemezt is, meg megbaszok minden egyes pinát, meg vaginát, meg látom az akelát, meg megbaszom az akirát, aki ott volt, meg aki nem. Bassza meg mindenki, mert elegem van már a világból, elegem a pinákból, elegem van mindenkiből, a libákból, elegem van már a kibaszott hibákból. Innentől majd mindent kitárok, mint ahogy te a lábadat széttárod. Úgy érzem, hogy innen majd fogunk itt még legeltetni jószágot, meg fogok én még szívni sok jóságot. Na, jaj de jóságos lett ez a gyerek. Figyeljed a dobverőkbe mindenkit, én majd vállon veregetek. Itt van Legolász, aki mindenkit megbasszat. Legolász, legomboltam én is már a világot, legomboltam az életet és legombolt engem az élet. Meggondolt, hogy én gondoltam valamit, de nincs itt már gondod. Gond volt belül, meg kint is, meg felül, meg lent is, meg bent is, meg éreztem azt is, hogy fent is mit érezhetek. Úgy érzem én is, belül érezhetek. Itt volt az elit, aki elítélt engem. Itt volt az elítélt az elítéltekkel. Elítéltem az elítélteket. Elítéltek ezek az elítéltek. Elmértem ezt a lépést, de te nem tudom, hogy itt még miért mész. Feljöttél erre a kibaszott színpadra, innentől ez egy kibaszott kinkamra. Megbaszlak, azt le lehet majd menni, ezt az egész dolgot le lehet tenni. Nem kell ide fedhető, meg fedhetetlen. Úgy érzem, hogy én ott leszek a tettetekben.